Csendéletek, tájképek között elmélyülten sétálgatnak a látogatók. Új időszaki kiállítás nyílt a Rónai Malomban. Egyre több olyan kulturális esemény kerül megszervezésre a városban, amely nem pusztán az önkormányzat elképzelése, nem pusztán az önkormányzat szervezése. Hiszen ha az elmúlt néhány hétre gondolunk vissza, akkor a Kunhagyományok napját például már nem az önkormányzat szervezte, a gazdaházban lévő Ferdinánd futamot már nem az önkormányzat szervezte. Természetes, hogy ott állunk ezek mögött, a rendezvények mögött, a lehetőségeinkkel, akár anyagi forrással, azokkal a technikai eszközökkel, amelyek egy ilyen rendezvény lebonyolításához szükségesek, de mégiscsak magánkezdeményezés, egyfajta alulról jövő kezdeményezésként valósul meg. És ez külön öröm, én azt gondolom, mindannyiunk számára, hiszen ez azt jelenti, hogy nem csak az önkormányzatnak, a képviselőknek fontos az, hogy a kultúra terjedjen és egyre szélesebb körhöz jusson el, hanem ezeknek az alapítványoknak, civil szervezeteknek és magánszemélyeknek is. Így került ez a kiállítás is. Civil kezdeményezés az Eszkovács Géza képeiből nyílt tárlat is, amely személyes kapcsolaton, több évtizedes ismerettségen, barátságon alapul. Az ő művészete egy olyan művészet, ami nagyon érthető, egy olyan ember művészete, aki rendkívül bölcs, szerény, harddicsérelek, vagy így ismertelek meg, és tulajdonképpen ezen kívül még ami ez túlszárnyalja, a szülőföld iránti szeretete. Tehát ez mindent meghatároz, és műveiből ez ki is sugárzik. Nagyon lényeges munkásságának az a része, hogy régi építészeti emlékeket rögzített, ezek dokumentumértékűek, lassan eltűnnek, és ez nem csak a magyarság, hanem az egyetemes európai kultúrának is a része, és nagyon nagy jelentőséggel bír, hogy ő ezt megalkotta. Ma ezek kevésbé lehetők már föl, és mint dokumentumok az ő munkássága alapján azért összegyűjthetőek. Munkásságának viszont egy nagyon jelentős része, amit itt is tapasztaltunk, a tájfestészet. Tehát ebben is nagyon kiváló. A témaválasztása, a színvilág harmóniája, szóval szinte mágnesként vonza az embert, amikor megnézünk egy ilyen képet, oda képzeljük magunkat, és úgy tudunk elmélyülni a táj szépségében, ahonnan megint az ő optimizmusa és a szülőföld iránti szeretete sugárzik ki. A Székely udvarhelyen született festőművész szülővárosa előtt tisztelegbe vette fel vezetékneve elé az S betűt, a 60-as évek óta él és alkot Segesváron. A helyi magyar iskola egyetlen rajztanáraként diákok százainak, ezreinek vizuális értékeit, értékeléseit fejlesztette évtizedeken át. Nagyon sokat törtem a fejemet, mielőtt elindultam volna ezekkel a képekkel ide Karcagra. Ez az ötlet és ez a probléma már évekkel ezelőtt gondolatot adott ugyanúgy Farkas Bélának, mint nekem, és mind tanakodtunk, hogy hogy és mint, hogy lehet összehozni, na aztán az idő váratott magára, és most úgy néz ki, hogy sikerült idehozni. Persze, mikor az anyagot válogattam, rövid idő is volt, akkor nem tudtam, hogy mit hozzak lényegében, tehát hogy fogjam át minden a munkásságomnak a szemléleteit, tehát gondoltam, hozzak absztraktot is, hozzak figurátívot is, hozzak ezt, hozzak azt, de aztán végül mégis úgy döntöttem, hogy jobb, hogyha egy egységes anyagot állítok össze, és úgy az volt a sugallat a feleségemnek, hogy próbáljuk meg egy kis Székely országot elhozni Kunországba. A Rónai Malomban nyílt kiállítás rangját az is adja, hogy Eszkovács Géza művei köz- és magángyűjteményekben szerte Európában megtalálhatók, de festményeit japán galériák is vásárolják.